Az a meghívó, amit a végzős diákjaink adtak pár nappal, esetleg héttel ezelőtt, látható, illetve olvasható rajta egy Goethe idézet. Engedjék meg, hogy ezzel kezdjem. Keresd az életben mindig a szépet. Ragad meg azt, amit más észre sem vesz, és hidd el, ha sokszor durva is az élet, mindig találni benne kellemes és szépet. Hökény Sándorné Kalmár Veronikával, iskolánk alapítójával már megismerkedhettek és találkoztatok az iskola 50 éves jubileumja alkalmával. Most ő nem lehet itt, de írt nekünk egy levelet, ezt olvasom. Köszönöm a gyönyörű meghívót a Szalagavatói várra, és nagyon jó hangulatot, vidámságot kívánok mindenkinek. Szívből sajnálom, hogy nem tudok elmenni. A Goethe idézetet nagyon jól választották a végzős tanulók, és remélem, hogy